Ő itt Rikid, én meg Jack, és ez az utazós vlog. Mi? Ez az utazós vlog. És most csinálok ilyet, mert most ez a divat. Ez. Most a világ legrosszabb focis játékával játszom. Gyerekek, próbáljátok ki, nem is tudom meg a nevét, mert nem éri meg. Itt mindenki luftot van. És most megyünk. Hova megyünk? Bambarába? Nem, csak ott annak a kalandparkjában. Bambara Hotelnek a kalandparkjába megyünk. Egy labirintusba. Ja. Vele. Vele. Ma vettük fel a Yoloszra csatornakezdő videót. Az milyen gól? Hasztalóan. Ő most itt focizik itt mellettem. Ez a világ legrosszabb játéka. Há, igen. Ne töltsétek le az indoor suckert. Előbb mondtad, hogy nem mondod be a nevet. De hogyha megtaláljátok ezt, akkor ne töltsétek le semmiképpen. Ne. Szóval ma raktuk fel, vagy ma vettük fel a Yoloszra a csatornakezdő videót, és most ott alszok Rikidnél. Meg van beszélve. És Ez esti vlog is, reméljük. meg hajnali. Igen. És itt most csapatjuk majd a dolgokat ezerrel. Leírásba majd lerakom Rikid linkjét, majd megtalálhatjátok, meg a Yoloszét is. Én búcsúzok, Jack voltam, ő meg Rikid. Ez meg itt a táj. Sziasztok!